magyar parlament 93-ban, azt hiszem a 3-as törvény rögzíti, hogy Magyarország aláírta, ratifikálta a 53-as római egyezményt, ami a békés jellegű tüntetés nem oszlatható. Erre a Kerespék László nagyon alaposan kitért, és a másik az, hogy az alkotmány 7-es paragrafus is azt tartalmazza, hogy nem kell adaptálni ezt, ha nem is szó szerint így van, önöknek nem kell elmondani, hanem automatikusan része a magyar jogrendnek ezek a nemzetközi szerződések, és a Göbri Gyuri szegény mai napig is per alatt van, egyértelmű világos felvételekkel, hogy nem történt meg az, amit a rendőrség állít, Molotov koktél, kődobálás, stb. Erről én is majd később szólok, amikor a következő tárgyaláson a videófelvételék igazolják, hogy a rendőrség tanulói nem mondtak igazat. 90%-ban ez a helyzet. Ő a budapesti rendőrfőkapitányság gazdasági igazgatóságától, iratástechnika és informatív osztálytól kért ki anyagokat, ilyen térfigyelő kamerákkal kapcsolatban, illetve mobil hordozható kamerák felvételét, és Cirok Ferenc rendőrezredes, rendőrségi főtanácsadó, főosztályvezető egy olyan mondatot írt, ami ide nagyon fontos, és a feltalpereseknek is figyelmét ajánlom, hogy a rendőri századok alegységek dokumentálási feladatainak meghatározása az érintett parancsnok feladata, alapkövetelmény, hogy a rendőri intézkedést kiváltó jogsértő magatartások, illetve a rendőri intézkedések folyamata a lehetőségek szerint dokumentálásra kerüljön. Kérdezem a alperes, látott jogsértést a tüntetők részéről, aminek következtében, amire hivatkozva föl lehetett osztatni a tüntetést. Én szerintem nem volt ilyen, és ez a kötelesség a rendőrségnek, hogy ez bebizonyítsa. Köszönöm szépen. Azt mondja, elsőrendű felperes képviselője azt a kérdést kívánja, elsőrendű felperes azt a kérdést kívánja feltenni alperesnek, hogy továbbra is ő fenntartja-e azt az álláspontját. Ezt a dominatozta le, én ettől eltérni nem tudom. A felvételek nem tartalmaznak azt, hogy mikor megközött tűzszerűzte, erre nem látom semmit. De van, hogy tartalmaznak, hogy nem. Egyébként nem látok mindent. Tehát akkor ezt a dolgot összézálni kell sok másokkal kapcsolatban. Mondom, végigünk az egész tárgyat, mind összes dolgot. Természetesen a felvételeket nem láttunk semmit, de nem ezért szoktuk felosztatását. Ez nagyon jó, hogy nem ezért nem a felvételek alapján látottak alapján felosztatását büntetést, hanem azért, hogy nem találták ezt a felvételt. Tehát ez elnézést, ez volt a kérdés, ez volt a válasz. Hát ugyanúgy szerintem alaposan alperesi képviselő, az a válaszom elsőrendű felperes kérdéseire, hogy maradéktalanul fenntartom az erre vonatkozó írásban és szóban tett nyilatkozataimat. A tűzszerész tanú egyértelműen azt nyilatkozta, hogy 1 óra 50 körül értek ki a Kossuth térre, eligazítás után kb. 2 óra 10-kor kezdték meg a tevékenységüket. Nem látok olyan tényt, amely alapján nekem el kéne térnem ettől a tanúvallomástól. A videófelvételek perdöntő tényt arra nem tartalmaznak, hogy mikor kezdődött el ez a vizsgálat. Új bekezdésben az, hogy milyen ok miatt került feloszlatásra a rendezvény, már többször is előadtuk, most csak megismételni tudom, olyan eszközöket talált meg a rendőrség, melyeket akként minősített, hogy azok miatt elvesztette a rendezvény a békés jellegét. Az én beszédemnek volt ez még egy olyan része, hogy a szóbeli megállapodás ugyanolyan súlya van, mint az írásbelinek, de ez már ezerszer leírva a keresetek, ugye azzal indul a kereset, hogy boncolgatja, tehát nem. Hát igen, és Kerespék László el is mondta azt, hogy az eszközök, ugye. De be fogom fejezni. Az én nyilatkozatomból egy fontos rész kimaradt a jegyzőkönyvből, amely arra vonatkozik, hogy a Lapid adott nekünk egy listát. Ez egy nagyon fontos momentum, főleg most az alperes álláspontja miatt, mert ő azt állítja... Ez a nem nyilvános lista. Bocsánat, hagyj fejezzük. Az alperes azt állítja,
hogy az utólag megtalált eszközök igazolják a Kossuth tér feloszlatását. Először is a Lapid adott egy listát. Mi a lista szerint összeszedtük az összes dolgot. A Piton, vagy milyen játék? Még azt is, az is nagyon lényeges az ügy eldöntése szempontjából, hogy mi ezt összegyűjtöttük, elfogadtuk a rendőrségnek azt a javaslatát, hogy egy elzárt külön területre berakjuk, és ő őrzi. Tehát ettől kezdve nem értem azt a logikai érvet, hogy azzal, mert mi összegyűjtöttünk, belementünk abba, hogy eltegyék félre, és mivel az egy életszerűen kellett a kés, a balta, meg a gázpalac, meg a benzin, tehát nem titokban tettük, az, hogy tovább tudjuk folytatni a demonstrációt, az életvitelszerűen kellett, hogy ott legyen. Együtt működtünk. Tehát ebből a szempontból ez semmiképpen nem minősíthető olyan eszköznek, amely a védett személyeknek a biztonságát bármilyen módon is veszélyeztethette volna. És mivel ezt mi abszolút együtt akartunk működni a rendőrökkel, ezért teljesen hamis ez az érvelés, és egyrészt azt igazolja továbbra is számomra, hogy politikai döntést akarják szakmai döntésen igazolni. Egy dolog kimondani. Ez az utolsó, amit bekerült. Én csak arra gondolok, az én részemről, hogy 4-3-kor a Lapiddal bent beszéltek. Jó, milyenek a jelentősége, hogy Hát, azt, hogy nem volt. Önellentmondásban van. Nem lehet, hogy akkor kezdtek a tűzszerészek, hiszen még nem volt kiürítve a tér. Nem is tehát jogilag, illetve szakmailag nem lehet elkezdeni. 2, ha valahogy ez a 2 nem illik össze, nem koherens. Ja, és elnézést, bíró, még van egy nagyon egyszerű kérdésem. Az Alperes szerint mikor lett feloszlatva a Kossuth tér? Mert ez nagyon fontos. Időpont szerint. Jó. Én erre azt mondom, hogy itt egy pár kérdés, amit fölvetett a jegyzőkönyvekre választ találó Alperes már nyilatkozott róla. Jó, előző nem. Jó. Folytatólagosan még elsőrendű felszereléshez, hogy az is önellentmondás a Alperes nyilatkozatban, hogy az étel a kérdésem érkezett hozzá, hogy valóban adott egy listát, ezzel kapcsolatban semmilyen kérdés. De azért az hiszem, hogy a nyilatkozat erre tanulni nem nyilatkozik, de erről eddig, akkor lassan 3 és nem mások, ez most fel először. Nem igaz. Még szóval a tanulsára van az a mentességnek, eddig ezzel kapcsolatban egy írásbeli beadás sem szeret, hogy ilyen lett volna. Most hangzott el először szóban a tárgyaláson, és ennek, én nem tudom, hogy ez elhangzott, ezt nem tudom. Én voltam az. De ennek ellentmond azt, hogy tűzkészítő változása szerint másokra látták meg, tehát nem előre kikészítők, hanem eldugtak. Hatósági tanulmányok talán. Alperesen képviselő kettőspont, csak röviden arra szeretnék bocsánat volt, és lehet nem. Még az urak. Én ezt elhiszem, csak én még már mondtam, hogy már 3 órakor. 3-4 órája jelentkezni. Akkor is én meg 3-4 órája mondtam, hogy 3-kor be fogom fejezni a tárgyát, és most így is teszek. Akinek van mondani valója, és akinek van jogi képviselője, ahogy megkereste a Gressmit úr, viszont visszakeresi őt, megbeszélik azt, hogy hogyan kell jogi formába azt leírni, és szépen leírják azt írásba. Ez ennek az eljárásnak az alapvető formája, nem a szóbeli nyilatkozatok a tárgyaláson. Tehát itt alapvetően írásbeli dolgokról van szó. Nagyon egyszerű dolog, mindenkinek van jogi képviselője, ha van valami, akkor elmondja a jogi képviselőnek, és ő azt írásba fogadja. Jó. Ezt követően a bíróság meghozta és hirdette a következő végzést. A bíróság a tárgyát elhasztja új tárgyalási határnak a 2009. április 27. napjának 9 óra 30 percére tűzi ki, melyre a megjelent feleket a bíróság szóban idézi a bíróság, külön fogja kézbesíteni a feleknek a mulasztással kapcsolatos végzést, illetve az Alperes által eljárás születeltetésére vonatkozó megállapítás. Továbbá a bíróság felhívja a feleket, hogy minden olyan nyilatkozatokat, amit még eddig nem tettek meg és meg kívánnak tenni, azt legkésőbb 15 napon belül írásnak egymásnak is küldjék meg.
Mondta a visszahallgatását egyszer kérni. Ki volt az? Én. Nem. Ő nem tud egy mondatot meg. Nem. A visszahallgatását nem kérni meg, hozzá ki legyen szíves, aztán igen. Itt van, itt az igazolás hoztam is. Várjál, és most egy svenk, ahogy jön ki. Most visszatánkáljuk. Jó van, megtörtént. De most megbeszéljük. Ez a kurva tavaly még nem itt a jobbikát, hogy felelőzések a rendőri beszélés, felügyesítő panaszra, a közösségek. Figyelj, meg kéne nézni, hogy ki az anyja meg az apja.